A mai alkalommal barkácsolni fogunk. Az ünnepkörben beszerzett mérsékelten hasznos ajándékokat szerencsésen és könnyedén átalakíthatjuk. Itten van például egy bögre, mint olyan. Mi van akkor, ha a bögre jobbkezes? Gondolni kell a balkezesekre is. Van nekünk egy kővágó flexünk. Feltesszük a védősisakot. És gyengéden levágjuk a fület. Nem jövünk zavarba, ugye? Most avval az aprósággal, hogy a bögre egy cseppet összetörött, nem érdemes foglalkozni, mert hiszen itt van nekünk egy másik bögre. Van előre befűtött ragasztópisztolyunk. Na most... Gyerekek! Tudtam én! Csak akartam ellenőrizni, hogy éber-e a figyelem! És szépen ide a fület átragasztjuk, egy 24 órán át tartjuk. Hát most, most nem ragasztom oda az egészet, de ez a lényeg. Na kérem szépen, sok szegény gyerek szomorú. Mert nem kapott 3D-s televíziót. Fogunk egy flexet, egy cseppet bevágjuk. Ahol fát vágnak, ott hullik a forgás. Úgy ment, mint kés a vajba. Sok jó dolog van a világon, az egyik legjobb flexel. Na, ezt eltávolítjuk. Fogjuk ezt a kis majmocskát, belehelyezzük, és kész a háromdimenziós televízió. Ha elé tesszük, akkor még háromdimenziósabb. Könnyen előfordulhat, hogy kapunk ajándékba egy öblítő tartályt. A borászati ellátónál vásárolunk egy parafadugót, avval a lefolyót eldugaszoljuk, belefűzünk 2 darab derékszíjat, hátitáskát készíthetünk, halálosan biztos, és nem kell több száz, vagy ma már több ezer forintot kiadni, és ebbe tud a gyerek járni iskolába. Na kérem, szépen mindenkinél van virágcserép, vagy van benne vakondok, vagy nincs. A vakon védett állat nem tudni kivédi lehet Magyar György. Na, ilyenkor segítségünkre van a rakéta porszívó, a van, a two, a three. Ott volt a védett vakon. Lehet, hogy nem is kell porszívó. Kis vakond. Kérem, és már is. Minden háztartásban akadott van egy használt, semmilyen se jó garnis, amiből sílécet készíthetünk. Ezzel a módszerrel 2 legyet üthetünk egy csapásra, ugye sokak lábát a sícipő kikezdi. Ezért mi kapupán csavarral szandált erősítünk rá, és így megmelegítjük, azt szépen felhagyjuk. Így. Ugye ez már így állja a havat. Olyan szögben, hogy akarjuk. 4 helyen kifúrjuk a szandált. Nem szabad elmozdítni. Az egyiket én már oda is fogatom egy kapupán csavarral. Na, ez jó szolgálatot tesz a jégen. Ugye, tehát rögtön megadja egy biztos tartást,
teszünk egy alátétet, lefogatjuk egy anyával, mivel vágjuk le? Flexel! Köszönjük szépen, a többit el tudják képzelni! Ennyi volt mára a Design Center.